következő műsorunk megtekintése 12 éven aluli nézőink számára csak szülői engedéllyel vagy nagykorú felügyelete mellett ajánlott. A bőröd rág, a hosszú hajat levágják, meghisz a rockerek, akkor is ilyen leszek. Meredek az út, másik felé, keménytő a szívem helyén. A kisvárosok, egy nap itt, egy másik ott, és menni, amikor várnak valahol, csak ez nem változott. A szállodák, a kocsmák, már minden arcom tudják, mikor felpörgök vagyok. Láttam, nem féltél a bőrödben, felszettelek ilyen elsőre. Körúton az ördög zenére, idejét, amikor felnőttem végre, 65-ben vagy 64-ben, valamiért, amikor féltem. Hey! Mióta gyötört! Hölgyeim és uraim, Deák Bill Gyula áriája következik. Kőbánya Blues. Kőbánya Blues. Yeah! Yeah! Kívánján születtem! Woo! Woo! Nincs igény a kutya bőrre, mindenet meg! Magyarország, mi a fasz van veled most csak? Beteg vagy, bednézve, felment a lázad. Semmi okom nincs rá, hogy pezsgőt bontsak, mert amit látok, meg amit hallok, az gyalázat. Annyi a világ, amennyit beletöltesz. És igen, ettől a perctől már a jövő a tét.